kellett hozni téged végig. Elfáradtál mindig. Pega uma cebolinha e mostra pro papai. Olha quanta flor, filho. Olha quanta flor tem aqui. Oh, muita, Júci. Muita flor. Dá pro papai. Mostra pro papai. Saiu. Não arranque todas, tá? Vamos. Ei, que lindo. Aqui tá lindo. Yes. Venha pôr sapatinho. Júci. Venha pôr sapatinho, filho. Você tá sem? Não pode ficar sem sapatinho. Már megtettünk 150 métert. Tényleg? Már raktam a szemüvegedet. Mintákat mennek, Pálmafáimat látod, Zsomi? Most magamat is láttam én most megvenni. Ciao. Na várjál. Nézzük a szapatinyóra. Hát ilyet, Zsomi, miért nem szólsz, hogy nincs rajtad szapatinyó? Hát milyen nagy ez a Zsomi? Hol ez a Zsomi? 1,50 magasan van már. Hol ez a Zsomi baba? Hol ez a Zsomi baba? Hát ilyen nagy nincs is senki sem. Hát ilyen, jaj. Hova akarsz menni, Zsomi? Zsoci! Zsoci? Ó, ajajajajaj. Hát ki? Ó, hát gyere, most ide fölültetlek. Akadályba ütközött az expedíció. Jaj. Úgy, csücs. Te miért nem akad le a földre? Gyere, fogjad. Ja, tényleg lerakom a földre. Jó. Úgy kéne, hogy mama haját. Jaj. Ott igaz, Etelke ott lakik. Várj, itt van az Nem, Ákvá, anyucikám, mennyi van? Ja, Isten. Ja. Mit csinálsz, tessék? Gyere, ott lakott a bagoly, mikor az apa kicsike volt, nem? Ez az alsó rész, ahol be lehetett állni, nem? Ugye? Oh, Zsombi, olha! Opa, cuidado, Tényleg itt lakott a bagoly, Zsomba. Azért mondom. Zsolci, hát itt lakott a bagoly. Menjél be anyuval. Anyu bevisz. Ajjaj. Tio, você também junto. Não deixa, ele tá segurando. Vem filmar ele aqui. Zsolci, nézd ide. Ki van Olha itt? no buraquinho. Látod, Zsolci? A bagoly ide hoz el a fa tetejére, ha rossz kisfiú vagy. És ide zár be. Jó. Olha, não deixa. Lépjél rá! Jombi, não dá. Ele tava olhando no buraco de baixo. Mi, Muti? Igen. Vem. Itt lakott a bagoly, Zsomi. Ez a bagolynak a háza, Zsomi. Põe a mão. Ez a bagolynak a háza, Zsomi. Bagolynak a háza. Ez a bagoly háza, Zsomi. Bagolynak a háza. Bagoly háza, Zsomi. Igen, bemész? Vai, daqui pra mim. Vem pra cá. Tá filmando?
Gyere, gyere, gyere. Szarra nem fog tudni bemenni. Yeah. Vágyjál. Ne, vagy a szapuval együtt, jó? Apu nem egyszer voltál itt. Ó, Zsóci, ez a Bagolynak a házában vagy. Igen. Bagoly, ott az ablakja a Bagolynak. Ez a Bagoly háza, Zsomi. Igen, oda visz fel a Bagoly, ha rossz vagy, de csak akkor. Látod? Igen. Jaj. De menjünk gyorsan, mert hazan a Bagoly. Ez a Bagolynak a háza, Zsóci. Ajjajjajjajjaj, gyere. Gyere, Zsomi. Ajjajjajjaj, gyere. Ez nagyon jó volt. Olha aqui, os dois. Pare, olha pra cá. Ei. A teraszon. Olha, filha, ali que a coruja come, tá vendo? Ott ebéd, látod ott a víze Bagolynak? Ott az ebédje a Bagolynak. Viu, Ez a filho? Bagolyé. Bagoly-lak. Ali que a coruja vai comer comidinha. Ali é. Igen. Ela come. Igen, É. az a Bagolynak a vize, Zsomi. É, filho. Nem vetett fel tőle. De, vettem. Most is. Dormi. Le kukára. Csá. Kukára. Csá. Tadinho. Hora de descanso. Ezt a Carolnak játszom ezt a számot. Jombo. Vai, filho. Jombo lavou o carro hoje. Aj, szép. Aj, szép.